majd beszélni. Vicente, it's your turn. Hello. Good afternoon. First, let me thank your presence here. You are spending some time here with us, so it's a pleasure for me to be here with you. Unfortunately, I have to improve my mojo, so I will speak in English. Thomas will translate whatever he wants. Igen, tehát viszont egy picit azt mondja, hogy még kicsit gyakorolnia kell a magyar nyelvet. Lehet, hogy ezt most nem fogja tudni a mai délután elsajátítani, de igyekszem majd az ő szavait tolmácsolni. Nagyon örül, hogy itt lehet, köszönjük ő is a részvételt. I have to tell you, and Zoltan is a long time friend of me. Talking about this presentation, I thought it's a kind of a special presentation because of it is not going to be a commercial presentation. We're not going to talk about products, and it's not a real technical presentation, so we'll see what happens. Először is Fülei Zolival már viszonylag régre nyúlik a kapcsolat, és hogyha egészen konkrétan most az előadásról magáról szeretnénk beszélni, ez abban a szempontból rendhagyó előadás lesz, hogy ő nem egy ilyen kereskedelmi jellegű cégben vagy termékbemutató körrészült előadást szeretne, hanem általánosan a növényélettanról szeretne néhány gondolatot ejteni. The aim of this presentation is talking to you about the plant physiology, not as a scientist level. I'm not a scientist, I'm an agronomist and a salesman. But just to tell you what is the role that plant physiology plays with your crop, with every crop, and how that can affect to your production, and how, if we know some specific issues of plant physiology, we can take some advantage. Tehát ugye a következő percben még egyszer a növényélettanról lesz szó, ami alapvetően egy eléggé komplex akadémiai jellegű témakör. Igyekszik ezt a legérthetőbb módon az önök tudomására hozni, és szeretné azokat az összefüggéseket föltárni, hogy a bizonyos növényélettani jelenségek azok milyen hatással vannak a növény fejlődésére. We can define plant physiology as the study of plants anatomy and its biochemistry. Hogyha ezt a növényélettant kéne megfogalmazni, akkor ez két területből tevődik össze, az egyik a biokémia, a másik pedig az anatómia. Going deeper, we can say plant physiology is mainly related to the hormonal system of the plant. A növényélettan nagyon szoros összefüggésben van a növény hormonális tevékenységeivel. I believe everybody we know about hormones, we know plants also are regulated by hormones, and we are going to talk about some few details of what hormones are more important and what are the performance of the plant accordingly to the different balances we can have with hormones. A hormonokat mindenki ismeri, talán azért a szerepüket nem ennyire, és a következő percekben ezt próbálja meg nekünk elmagyarázni, hogy a különböző hormonoknak, vagy a hormonok egymáshoz való egyensúlyának milyen szerepe van a szamóca életében. As a summary, I will say hormones regulate all the performance of the plant. There are some, let's say, they control, there are signals, and they control all the activities in the plant. The most important for us today is to know that they control all the growth of the plant, any kind of growth, lateral, apical, roots, and they also affect the stress situations. Or we can be more specific, stress situation modify the hormonal balance of our plant. Vannak olyan bizonyos életfolyamatok, amik nagyon szoros összefüggésben vannak a hormonális tevékenységgel. Vannak olyan fenológiai állapotok,
aminek az eléréséhez, megjelenéséhez, a hormonok tevékenységére szükség van, illetve az egy nagyon fontos és kiemelendő terület, hogy a különböző környezeti stressz, az hogyan hat ezeknek a hormonoknak a jelenlétére és működésére. Just to show you the picture, the main growth hormones are 5, there are much more, but those are the most important, and the ones that are more studied and we know better. The growth ones, or the young ones, are cytokinins, gibberellins, auxins, probably you are familiar with them. And there are other hormones, they are, let's say, stress hormones. Some people, they call them negative signals, but I don't think it is negative. They are stress hormones, but they are also positive, we need them. They are ethylene and abscisic acid. Itt a képen látható 5 hormon közül 3 az a növekedésért felelős, ez az auxin, a gibberellin és a citokinin, és van 2 stressz hormon, ez az abszizinsav, illetve az etilén. Short words about each one to better understand the presentation. Auxins are produced, the plant produce hormones in the apical meristems. Az auxin az a növényben a hajtás csúcsnál keletkezik. And of course they have many roles in the plant because of this is much more complex than what I'm showing here. But mainly they promote the apical growth. They promote more longer entrenudes and apical growth. Ennek a hormonnak, az auxinnek a hajtás hosszirányú megnyúlására vagy fejlődésére van igazából hatással. They are also very important in the generation of secondary roots, I mean the roots that they absorb water and nutrients in the plant. Ugyanígy a másodlagos gyökereknek a megjelenése szempontjából az auxin az egy kulcs fontossággal bíró elem. Gibberellins are completely different. They are produced in all new tissues of the plant, also in roots, new leaves, new buds. A gibberellin egy kicsit máshogy működik, ez minden fiatal növényi részben, minden fiatal növényi szövetben felelhető. Ez lehet egy levél, egy hajtás, vagy akár egy frissen fejlődött gyökér is. And they play many roles, but mainly they are involved in fruit flowering, setting, fruit development, and elongation and development of young tissues, both in the vegetative part and in the root system. És itt ennek főleg a virágzás, megtermékenyülés szerepében van kulcs szerepe. Cytokinins are produced only in the roots, in the apical part of the roots. A citokinin viszont csak és kizárólag a gyökér csúcsban lelhető fel. And they are very important in the plant for many reasons, but mainly, probably the most interesting, is that they are the responsible to make cell division. So they are present always that some cell it is replicated or divided. És a sejtosztódásban játszik szerepet. I don't want to bother you with more information about auxins and so on, but let's just say that auxins, probably you are familiar with the names of indolacetic acid and indolbutyric acid. Talán ismerős lett az indolacetsav kifejezés, ez a természetes formája, az egyik természetes formája az auxinnak. As I said you before, they promote tissue development, they stimulate rooting as well, transport of water and nutrients, and very important, they are the hormones that make the plant grow up. So to growth, when the stem growth, apical growth, that is thanks to the auxins.
Tehát a hosszirányú fejlődését egyértelműen az auxin felel. Here the first figure is a plant with a high level of auxins, growth up. The other one probably is better in most of the crops, that is balanced with auxins and cytokinins. Itt kettő képet látunk. A bal oldali képen, amikor egy ilyen megnyúlt és tényleg inkább hosszirányba fejlődő hajtást látunk, akkor azt mondhatjuk, hogy itt az auxin az túlsúlyban van. Az optimális állapot az inkább a jobb oldal, amikor látjuk, hogy egy sokkal kompaktabb fejlődést láthatunk, és nem csak hosszirányba, hanem oldalirányba is bokrosodik a növény. Ilyenkor megfelelő arányban van az auxin és a cytokinin. And of course they are very important. They are one of the 3 essential hormones of growth. I don't think we need to go more deeper. Cytokinins, the natural one is zeatin, but of course you know EG3, EG4, EG6, they are synthetic. Zeatin and kinetin, they are natural, they are synthesized by the plants. A cytokinin természetes formája az a zeatin. And the most important role, as I told you, it is lateral growth. Growth of the main root and cell division. A szerepe az a sejtosztódásban, a bokrosodásban teljesedik ki igazából. Gibberellins, GA3 is the most important, but there are more, much more. Some of them are natural and most of them are synthetic. They are very used in agriculture, and it is the hormone that is present in all young tissues. So all the generation of any young tissue, both leaves, roots, buds, fruits, flowers, they are controlled by gibberellins. Nagyon nagy mennyiségben az ízesült szövetekben lelhető föl ez a gibberellin nevű hormon. So those are the growth hormones. Ezek voltak az alapok, ezek voltak a fejlődésért felelős hormonok. What happens when our crop is submitted to an adverse condition? Let's say undesirable external conditions like drought, flooding, high salinity, both in soil or in water, freezing, high temperature, or pests and diseases. És a következőkben arról fogunk beszélni, hogy mi történik akkor, hogyha valami stressz éri a növényünket. Lehet ez a stressz egy szárazság, egy túl sok csapadék, só okozta kártétel, fagyás, magas hőmérséklet, vagy akár valami kórokozó vagy kártevőnek a behatása. Then happens that it is an epinasty, which is the closed of stomata in leaves. It is foliage senescence, leaf, fruit and flower abortion. It is a waste of energy for sure. Abban az esetben, amikor stressz érte a növényünket, akkor egyrészt a sztómáig, a gázcsere nyílásaik bezáródnak, elkezd leöregedni a lombozat, és elrúgja, terméketlenné válik a virág. Ezek a folyamatok mind energiapazarlás, tehát ezek mind fölöslegesen befektetett energiák. All those processes are activated by another hormone, which is called ethylene. Az összes ilyen folyamat egy másik hormonnak, az etilénnek az összefüggésére, illetve a hatására vezethető vissza. It is important to know that ethylene, it is a gas. All the others are liquid. This is a gas.
and then it is fast mobile inside the plant. The reaction of ethylene is very fast, much more fast than all the other hormones. Míg a többi hormon az inkább folyékony halmazállapotú, az etilén az gáz halmazállapotú, és ez azt is jelenti, hogy nagyon gyorsan el tud kezdeni terjedni a növényen belül egy ilyen stressz helyzet hatására. And it is the hormone responsible for all processes of stress senescence, but also for ripening, because for plants, ripening is a part of the senescence. Itt beszéltünk arról, hogy az etilén az öregedésért is felel, tehát az öregedésnek a káros értelembe vett jelentésére gondolok most, de az éréshez, a termés éréshez is szükség van etilénre, viszont a növény élettanát nézve az érés folyamata is egyfajta öregedés. So that's what I said before at the beginning, if you remember, that some people call ethylene as a bad hormone or negative signal. It is not negative, because of this, they're responsible for ripening, and we need ripening, right? It is involved in the processes to transform starch to sugars, develops aroma, colors, and flavors, and softening of cell walls. So ripening, and we need ripening for sure. Nagyon sokan az etilént azt egy rossz hormonként tartják számon. Ez nem ennyire egyszerű, nem mondhatjuk ezt, hogy ez egy rossz hormon lenne, mert itt a képen látható folyamatokért, az előbb említett érésért, az íz, a szín, az aromaanyagok kialakulásához szükség van etilénre. So getting older is part of the process of life, and it is not all negative, right? Tehát ez azért egyáltalán nem csak negatív jelentéssel bír. The other hormone we are going to mention is abscisic acid, one of the other negative signals do we talk about, right? A másik ilyen negatív szabályzó az abszizinsav, megint csak egy ilyen stressz hormon. As you can see, it is involved in the process of grains, buds, that's why seeds, we will talk about. Ez az abszizinsav, ez megjelenik a magokban, a rügyekben, ezt mindjárt kifejtjük egy kicsit később. It is not negative signal because of it promotes dormancy and seeds in trees. So we need it, right? It's the hormone that blocks the seeds and they make plants to enter in dormancy during winter. Erről megint nem állapíthatjuk azt, vagy nem állíthatjuk azt, hogy ez egy negatív hormon lenne. Bizonyos életfolyamatokhoz szükség van az abszizinsavra. Például a fászáró növények nyugalmi időszakához nagyon fontos szerepet játszik. Of course, in plant cycle, this is what we can consider the last part, but it's also the beginning. So of course, it is involved in the stomata closure, in the senescence, and in the death of the vegetative part of the plant. But we should consider this is the end of one season, but the beginning of the next one. Ez egy részt az egyik szezonnak a zárásaként működik, amikor ezek a sztómák bezáródnak, a lomb, a levelek azok elkezdenek leöregedni, és ilyenkor nyugalmi időszakba vonul a növény. Ez az egyik szezonnak a végét jelenti. So now you already know our partners in crime. 5 hormones, they are gonna to have different roles in our plants. Tehát akkor most már nagyjából ismerjük ezt az 5 szabályzót, ezt az 5 hormont, és mindjárt belemegyünk a... There are always in some balance, in some proportion inside the plant. Depending on that proportion, our plant will work in one or in another way. Itt ezeknek a hormonoknak az egymásra gyakorolt hatásán van igazából a legfontosabb szerep, hogyha ezek az egyensúlyi állapotok felborulnak, vagy megbillennek, akkor az egyik vagy a másik oldalra fog módosulni majd a növénynek a fejlődése is. That is nature. That is controlled by nature. But we don't want nature. We want to earn money.
ezek természetes folyamatok, a természetes folyamatok néha rosszak. Most igyekszünk ezeket úgy befolyásolni, hogy azok a legjövedelmezőbbek legyenek számunkra. You are farmers, most of you, because of you want to earn some money with the crops. So, depending on your crop, you need something from the crop. For instance, if you produce potato, you need probably more tubers or bigger size or more starch. If you produce lettuce, you probably need hard leaves, big leaves, green leaves, right? But if you produce strawberry, if some of you produce strawberry, you need strawberry with a good shape, good color, good sugar content, and so on, right? Ahhoz, hogy valójában sikeresen és jövedelmezően tudjunk termelni, szükség van némely esetben ezeknek a folyamatoknak a befolyásolására. Hogyha most itt burgonyatermesztésről lenne szó, akkor azt szeretnénk, hogy minél több gumó legyen a növény alatt. Hogyha a salátatermelőkkel beszélgetnénk, most akkor minél zöldebb, minél vastagabb, erősebb szerkezetű fejekre lenne szükség. Szamóca esetében viszont minél szebb színű, minél sötétebb, vöröses, pirosos színű, és tökéletes ízű és formájú és mennyiségű szamócát szeretnénk elérni. And that's the reason why I'm here. So now you can understand why this guy is telling about that. Depending on the hormonal balance, your plant will produce more leaves or less leaves, more fruit, bigger fruits, more flowers, less flowers, no flowers, will have a longer life, shorter life, and will support more or less different stress conditions. Itt megint csak a hormonok egymásra gyakorolt hatása fogja azt meghatározni, hogy a növényünk most nagyobb lombot fejleszt, vagy kisebb lombot fejleszt, sokat köt, vagy kevesebbet köt, de azok nagyobbak lesznek. So, if you read the last sentence, whatever hormonal level deviation from the optimal for what we want to get will bring in a direct loss of profitability or loss of money. Abban a pillanatban, hogyha ez a hormonális egyensúly felborul, az azonnal érezhető lesz a növény teljesítőképességében, és ezáltal a kultúrának a jövedelmező képességében is. So, importance of a balanced hormonal system, and now we are going to talk about strawberry. Sorry for the other pictures, but in Spain we have more pepper and tomato than strawberry. Nyilvánvalóan fogunk majd szamócás képeket is mutatni, de azt mondja, hogy náluk egy kicsit túlsúlyban van. Strawberry are among a particular group of crops. They are the multi-flowering crops. I mean, a strawberry is not an apple tree. You are continuously creating root system, which is absorbing water and nutrients during all the cycle. But at the same time, we have vegetative growth. Plant is growing. They are creating new leaves, and leaves are making photosynthesis, isn't it? Tehát ott náluk, nyilván nem csak náluk, hanem nálunk is, olyan kategóriába kerül a szamóca, amit nem egy menetben takarítanak be, hanem többféle virágzási ciklus, ezzel párhuzamosan többféle kötődési és betakarítási időszak váltja egymást, tehát a tápanyag visszapótlásra folyamatosan szükség van. At the same time, our plant in some moment is flowering and setting, but also ripening. Tehát translocating sugars from leaves to fruits, and it is coloring fruits. Szóval itt különböző folyamatok zajlanak egymás mellett párhuzamban, folyamatosan virágzik, köt, de az első kötések már elkezdenek érni is, és ilyenkor a citokininek cukrokat mobilizálnak a természetben. Regarding plant physiology, I can say you that is a real
mess. It is a very complex system because of different hormones are doing completely different things at the same moment. Hogyha erre a hormonális tevékenységre kéne egy kicsit visszakanyarodni, azt is mondhatnánk rá, hogy ez egy káosz, és azért káosz, mert nagyon bonyolult folyamatok, és nagyon sokszor ellentétes folyamatok zajlanak a növényben. Those processes involve antagonistic hormones at the same time. És ezek a folyamatok, ezek egymással ellentétes hormonokat generálnak. And in case of an unbalanced hormonal system, some of them will take more importance by displacing the others, what it means a production disorder, and once again will make that you will lose money. És ennek a hormonális egyensúly felbomlásának az is az oka, hogy valamely hormonoknak a szintje felszaporodik, megemelkedik a növényen belül, és az elnyom más, mondjuk fejlődésért felelős hormonoknak a térnyerését vagy funkcióját. What, as a farmer, as a technician, what can I do apart of praying to have a balanced hormonal system? What I should recommend and what is more efficient and what you better can do is first to create a strong and healthy and young root system throughout all the season. Ahhoz, hogy ez az egyensúly fent tudjon maradni, nekünk folyamatosan nagyon oda kell figyelnünk a növénynek a gyökerére. Ahhoz, hogy ez a gyökér folyamatosan egészséges legyen, a szezon egész folyamata során, a kezdetétől a legvégéig. And the other thing we can do is to minimize as much as possible the effect of stress conditions over our crop. És a stressz tényezőket a legminimálisabbra kell csökkenteni. It's very important. If you remember, we were talking about the young or growth hormones, GIPs, auxins, cytokinins, and those other are the senescence hormones. I will tell you something. Ethylene is created when some stress happens. First is ethylene, and when the stress continues and ethylene grows, then start producing abscisic acid. Abscisic acid comes when the plant will stop or die. The message here is the most stronger signal or hormone in the plant is ethylene. When ethylene appears in the plant, gibberellins, auxins, and cytokinins fall down. That's why the plant's stressed, doesn't grow, change color to yellow, brown, drop fruits, flowers, and so on, or even can die. Az etilén az a legmarkánsabbnak számító hormon itt az 5 közül. Abban az esetben, hogyha az etilén elkezd termelődni és megjelenni a növény működésében, az elnyomja ezeknek a növekedésért felelős hormonoknak a funkcióit, és ekkor tud az előfordulni, hogy egy durva stressz hatására teljesen megáll a növénynek a fejlődése. I will tell you something you all know better than I. The most important part of the plant is roots. Roots, it is said that is the brain of the plant. If you remember, we were talking about hormones. All hormones have very important roles in roots. Cytokinins are produced, but auxins are activated because of roots are absorbing, and gibberellins are produced both in the leaves and shoots and in roots. So roots are essential for balanced hormones. Tehát még egyszer a gyökérzet, a növénynek a gyökere az, amire a legnagyobb gondot kell nekünk fordítani. Egyrészt ezt tartják a növény agyának,
nem csak azért, mert hogy itt történik a víznek meg a tápanyagnak a felvétele, hanem azért is, mert az előbb említett hormonok mindenféleképpen valamilyen összefüggésben vannak a gyökérnek a jelenlétével. There is a fact which is very simple and you know and you observe in your crop, but sometimes I believe we forget about, is that plants are genetically designed to fruit, to make fruits once. And when they have the fruit and they create the seeds, they guarantee the new generation, right? So then they start destroying roots because they don't need roots anymore. A növények többségében az van kódolva genetikai szinten, hogy nekik egyszer kell termést hozni, és a termésből magot érlelni, hogy a faj fennmaradjon. Viszont abban a pillanatban, amikor ezek az új termések megjelentek, a növény azt érzi, hogy az ő feladata el van végezve, és gyökerét vesztheti, eldobhatja a gyökerét, mert arra most már nem lesz szükség. But we don't want some strawberries. We want a lot of strawberries during many weeks, months. Spinach, a variety we grow 7 months. Viszont szamócát azt nem csak egyszer szeretnénk betakarítani, hanem hosszú heteken keresztül. Spanyolországban vannak olyan fajták, amit 7 hónapig folyamatosan takarítanak be. But the plant have the tendency to destroy roots, so we need to regenerate roots, and those roots must be young, active. We need to continue absorbing water, creating cytokinins, auxins, gibberellins, so we need to prolong the process, right? So we need to work with roots. That is the cheapest and most effective way to control your plant and to earn money. That's my advice. Roots. A legolcsóbb és a leghatékonyabb módja a hosszan fenntartható, hosszan betakarítható szamócának az, hogyha foglalkozunk és karban tartjuk a növénynek a gyökerét. That is not new for you. Roots. Roots. This is in Huelva, but wherever. Roots, right? Long roots, but especially very active and young roots. It is very important to have wide roots. Tehát itt baloldali képet kell figyelni, erre a gyökér mennyiségre szeretnénk törekedni, minél hosszabb, minél vastagabb, minél erősebb, és nagyon fontos, hogy minél fehérebb legyen ez a gyökér. This is something to control roots. Clear for everybody, I believe. Now we are going to talk about the stress. What happened with the stress? Plants are not growth in a laboratory, right? Szerintem abban mindannyian egyetérthetünk, hogy a növények azok nem optimális körülmények között, nem laboratóriumban fejlődnek. Laboratory, they don't have a stress, but in real life, they have stress. A laborban nem lennének ilyen stresszhatások, de a való életben, a valós termesztési üzemi körülmények között annál inkább. Whatever external stress, let's call them abiotic, also biotic, but this is pest control and we cannot talk about that. Whatever stress, abiotic stress, is affecting our plant. Why? Because of it is producing ethylene, more or less, depending on the intensity. Ethylene is reducing the presence of auxins, gibberellins, cytokinins, so our plant is affected. Szóval az ilyen környezeti, főleg környezeti, élettelen környezetből származó stressz okán tudnak ezek a helyzetek kialakulni. Ez lehet hőmérséklet, lehet vízállással kapcsolatos jelenség, de egyébként a biotikus stressz tényezők, a különböző kórokozók vagy kártevőknek a jelenléte, azok is meg tudják emelni ezt az etilén szintet. Az, hogy mennyire emeli az etilén szintet, attól függ, hogy maga a stressz hatás az mennyire volt drámai. If I ask you about some examples of stress, all of you know frost, -5. It's a stress. Phytotoxicity. Oops, I sprayed glyphosate on my plant. It's a stress. Heat, 45 degrees. Yeah. Drought, I have no water.
Például egy jégverés, az egy elég drámai stressznek tekinthető. A fitotoxikus tünet, amikor véletlen permetezőben marad egy kis glifozát, vagy bármilyen gyomírtó, ez megint csak nagyon súlyos stresszként érzékeli a növényünk. We can call them macro stress. They are very important signals of stress and they can kill our plant. Ezeket tekintjük igazából durva stressz hatásoknak. We need to take care of them, we need to work with them, but they are not the most important. Because of, thanks God, you never spray glyphosate in your plants. Few times you have minus, probably you have -5. Macro stress happen few times. De valószínűleg nem ezek okozzák a legnagyobb problémát. Ezek a durva stressz hatások egy jó esetben egy tenyészidő alatt néhányszor jelentkeznek. The most important are the micro stresses. Those stresses we may not detect or we are not paying enough attention to them. They will not kill the plant, but they are making us to lose production, quality, so money. Ennél sokkal jelentősebbek a mikrostresszek, amik sokkal gyakrabban jelentkeznek. Ezek nagyon nagy eséllyel nem fogják teljesen kinyírni a növényeinket, de mindenféleképpen, minden esetben csökkentik azoknak a teljesítő képességét. The most important microstress is temperature. Microstress is that temperature that makes my plant to stop and not producing enough flowers during 1-2 weeks. Microstress is what the temperature that makes our strawberries to not grow enough, so we lose 1-2 weeks to put them on the market, or it's the temperature that makes that our strawberry doesn't take enough color to be harvested. A hőmérséklet által okozott mikrostressz a legfontosabb. A magas hőmérséklet okozza azt, hogy nem virágzik a növényünk, vagy nem köt, vagy rosszul köt, illetve a magas hőmérsékletre vezethető az is vissza, hogyha a színesedése nem tökéletes. And those microstresses are very, very particularly very important in continuous flowering crops. Why? Because in some moment we will have some less flowers that we used to, or we are spending few days more to harvest strawberry when the prices are very high in the market and I don't have strawberry to sell. És az ilyen helyzetek nagyon nagy károkat tudnak okozni, amikor például nem tudunk időben piacra menni a termésünkkel, mert pont például a magas hőmérséklet hatására kimaradt egy... There are many kinds of microstresses, but for instance the stress in transplanting, stress not in when I apply some copper, some fungicide that stops the plant, all of them are cases of microstress. Maga a kiültetés ténye is lehet egy ilyen mikrostressz tényező. I know some of you are curious on the plantation in Huelva or so on. I have more pictures, so this is the system in Huelva. Spanyolországban így működik a rendszer, ott októberben ültetnek. So, what I want to show you now, I have more pictures, is that stress we need to control. Remember, stress situations produces ethylene, unbalance our plant, and then although we don't see our plant is weak or it is going to die, we are losing money. The point is, my message is with plant physiology, playing with plant physiology, applying different products. There are many options. There are growth regulators, there are synthetic hormones, there are management, there are other products that they can make the plant to produce or not to produce some hormones. There are in the market different products, different options to play with hormones, to play plant physiology, and it is essential because of their first than nutrition. You need nutrition, you need fertilizers, you need microelements, of course, yes.
But first is hormones. The uptaking of nutrients in water are controlled by hormones, and it is very important you regulate your hormonal system. Tehát a hormonális működésnek a kontrollálása az talán méltatlanul kevés figyelmet kap. Sok esetben sokkal fontosabb lehet, mint például a műtrágyának a kijuttatása, mert hiába juttatunk ki legjobb minőségű műtrágyákból, akkor, hogyha a növénynek a hormonális működésében valamiféle zavar keletkezett, akkor ezeknek a felvétele sem lesz megoldható. I have some more pictures. Now I will show you the pictures I took yesterday with some friends here in Kecskeméten. But if you have any question, it will be a pleasure to me discuss with you or tell you, to ask your questions. Yesterday I was asked, we were visiting some farmers here, some colleagues of you, and some of them were interested to know something about Huelva. They asked me about varieties, subsidies, prices, and so on. I have here some pictures, those are the varieties, whatever doubt you have, if I can help you, of course, I will answer. Those are varieties in Spain. Egy kicsit más téma, és a termesztéssel, a spanyol termesztéssel kapcsolatos gondolatokra szeretne elvezni Vicente. Tegnap néhány termelőnél járt, és igen gyakori kérdés volt, hogy a spanyol szamóca termesztéssel mi a helyzet. Thomas will have the presentation. He has the presentation. He can share whatever with you. So, and of course, if you want to solve the problem with roots and ethylene, you have to talk to Sultan or Thomas. They have the solution. I'm not because of. I'm not going to talk about products, but they have the solution. Itt az etilénnel kapcsolatos dolgokra még egy gondolat. Léteznek olyan anyagok, ezt nem ő szerette volna kimondani, de léteznek olyan anyagok, amik képesek az etilén szintjének a csökkentésére. Muszáj most kimondanom, ez a Bioforge névre hallgató anyag, amit talán önök ismerhetnek. Ez volt a legelső, legismertebb változata ennek, de itt szeretnék egy kicsit előre lépni és az ő javaslataira támaszkodni. Az a lényeg, hogy ennek a terméknek az a lényege, hogy az etilén szintet, vagy a stressz helyzet hatására keletkező etilén szintet csökkenti a növényben, és ezáltal segít fejlődésért felelős hormonoknak a térnyerésében és a működésében. Those pictures were took in December. Last December I took these pictures in Huelva. So it was taken in December in Huelva. December. Ez egy decemberi kép Spanyolországból. Imagine how important is plant physiology for us. I will tell you about the strawberry in our case, where we are producing strawberry from December to sometimes June. Tehát a nagy általánosságban a spanyol szamóca termesztés decembertől mondjuk júniusig tart. Approximately 90% of the production of strawberry in Spain is exported. És a termésnek a 90%-át exportálják. Main market for strawberry in Spain is Germany, and second is the UK. Németország és az Egyesült Királyság, ez az első kettő célállomás. Exported to some supermarkets, especially in Germany, Netherlands, Scandinavia, Switzerland, like Coops, makes that because of their own private rules, farmers can almost not use pesticides. Itt a célországok közé tartozik például Hollandia vagy az északi országok, de itt az eladhatóságot igen nagyban korlátozza az, illetve meghatározza az a tény, hogy a spanyol termelők alig használhatnak növényvédőszereket. We have huge problems with high temperatures, salinity water, and lack of water, which is dramatic nowadays. So our plants are submitted to big stress.
A növényeik azok folyamatosan nagyon durva stressznek vannak kitéve, a magas hőmérsékletből eredően nagyon magas az EC-je a spanyolországi vizeknek, és az utóbbi időben a víznek a megléte sem teljesen egyértelmű, tehát vízhiánnyal küzdenek. I didn't mention before, but it's important to know that plants with a high level of ethylene are more sensible to be attacked by fungi and bacteria. Ezek a stresszes növények, ezek sokkal inkább ki vannak téve az őt támadó kórokozókkal és a kártevőkkel szemben is. And once again, remember, we almost cannot use chemical pesticides to control. So, to control ethylene, it is essential to avoid big losses due to fungi or bacteria. Még egyszer, alig van az ő kezükben is alig van kémiai védekezésre lehetőség, tehát az kulcsfontosságú és a túlélésnek az alapja, hogy ők is foglalkozzanak az etilénnek a szerepével. That's all by now. Do you have any question, any comment? Bárkinek bármi kérdés most? That guy. What's your name? Sorry. Vicente, you were excellent. Thank you. So you are going to pay. You are going to. I would like to say a word to the listeners, to the audience. Olyan dologra vállalkoztunk, elnézést, hogyha túlságosan akadémiailag sikerült, de olyan dologra vállalkoztunk ezzel a Vicentének az előadásával, ami lehet, hogy egy kicsit túl is haladja itt a mi érdeklődési körünket, egy kicsit talán túl akadémiai volt, de nagyon fontos, hogy mindenki nagyon komolyan legyen, hogy a növényi stressz és a hormonális beavatkozás a növény életébe alapvetően képes megváltoztatni az egész termesztésnek a menetét. Tehát ezt nagyon komolyan kell venni. Talán egy kicsit túl mélyre kérek értek, viszont a Tamást én megkapodtatszolnám, olyan esélyes nagyon nagy feladat volt ezt úgy átadni, ahogy Vicente elmondja. Nagyon nehéz ezt úgy átadni, ahogy az ő saját nyelvének angol nyelven megfogalmaznak. Úgyhogy szerintem, thank you very much. Thank you, you're welcome. Whatever thing I can do for you, whatever information now in future or whatever, please be in contact with them, and I hope to see you soon. Here or worldwide, whatever you want. Bye. Local, the Hungarian grown as strawberry is even more sensitive than the Spanish one. I mean, all plants are submitted to stress, different stresses, so different management, but the philosophy is the same, right? So yeah, it's very important to control stress. That's not that's not plant nutrition. So I'm an agronomist. I never learned that at the university. Nobody told me about stress, ethylene, and we need to know. It's very important. It's affecting our crop every day. That's why nutrition, you know, everybody knows about nutrition. Pesticides, of course, you know, better than me. But stress, it is very complex, but we can play with it, and it's very important. That is the most important of plant physiology. Plant physiology is many things, and I'm not a scientist. But I know how important it is to let farmers to earn money. Az biztos, hogy ez egy nagyon összetett téma, és még ennél sokkal mélyebbre is lehetne ebben ásni. De talán egy ilyen gondolatébresztőnek ez elegendő volt, mert a tápanyag visszapótlás terén talán már tudunk eleget, a növényvédelem terén is sokkal szélesebbek az ismereteink. Ez a hormonális kérdés sokkal kevésbé van felfedezve, de ez nem jelenti azt, hogy egy kicsit is kisebb lenne ennek a jelentősége. Thank you. Köszönjük. Viszont azért is jött Spanyolországból,
hogy adott esetben, hogyha valaki erre majd kíváncsi és esetleg szeretné a spanyolországi termesztést átlátni, akkor szervezzük erre egy programot. Hogyha erre van érdeklődés, akkor ezt igyekszünk meg. Bezárva, és akkor a Tamás. Köszönjük szépen!